Szervusz, kedves bátyám! Nos, eltököltük az időt. Legyünk őszinték. 1 évig nem csináltunk semmit. Lustálkodtunk. Loptunk, csaltunk, hazudtunk. Ja nem, az más. Szóval, nosztalgiáztam. Visszanéztem a MÖF epizódjainkat. És kíváncsi lettem, hogy miért is hagytuk abba, hiszen nekem ez akkoriban nem esett le, de visszanézve iszonyat jól összehoztuk. Elterveztük, hogy fogunk csinálni egy videoblogot, ha bekerülök, amit akkor ugye nem vittem el. Megcsináltuk, fejlődtünk, reflektáltunk, tanácsot adtunk egymásnak, és összehoztuk. Ugye én hagytam abba természetesen, és tudom is, hogy miért, mert egy lusta disznó vagyok, de nem is értettem magam. Szóval most úgy döntöttem, hogy miért ne folytassuk, és az első gondolatom az volt, hogy szólok neked, megmondom, hogy folytassuk, de abban mindig az van, hogy soha nem lesz belőle semmi. Szóval inkább megcsináltam ezt a videót. Éppen a laundry roomban ülök, amit ez a sok suspicious hang is gondolom sejtett, mint egy 6 darab szárítógépezettel és mint egy másik 6 darab mosógéppel egyetemben. Ez volt az egyetlen hely, ami csöndes ebben az időben, és tudtam nyugodtan videót csinálni. De függetlenül valószínűleg számíthatok társaságra, mint most is. Hi Jen. Just ignore me, I'm gonna talk Hungarian and shit. Szóval meg is érkezett, ahogy említettem, egy súlyistársam, egy jó barátom, és megkértem, hogy ignoroljon. Amit már látod is egy előrelépés, remélem, hogy ez jól fog elsülni, a 2 kamerás rendszer. Én is szereztem kölcsönbe egy komolyabb Canon kamerát. Meglátjuk, hogy mennyire sikerül ez az összevágásos sztori. Fehér Egyesről már most gondjaim vannak, de szerintem ezt meg kiküszöbölöm, hogyha esetleg folytatjuk. Ja, és amit akartam még mondani, hogy ezzel nem szeretnék rá nyomást gyakorolni, hogy újraindítsuk ezt az egész MÖF témát, vagy akármi. Ez egyszerűen egy kis lehetőség megpedzegetése, semmi több. És nekem az is teljesen, hogyha nem válaszolsz, sok idő múlva válaszolsz, viszont szerintem én ezt megpróbálom folytatni, nem ígérek semmit, de úgy érzem, hogy ez valami, amit szeretnék csinálni. Ez azzal is kapcsolatban áll, hogy egyébként a kamerát, amiért kölcsönkértem az indiai barátomtól, hogy fotózzak. Méghozzá makrofotózásba kerültem bele, ez így kifejezés már, I got into, elangolosodtam. Tehát a makrofotózásba kerültem bele, ami ennyit tesz, hogy elkezdtem a kis részleteket meglátni a dolgokban, és ezt mind valahogy meg akartam fogni. És azt vettem észre, hogy ez kamerával annyira jól megtehető, úgyhogy a mai napon azzal halogattam minden más ennél fontosabb tennivalómat, hogy underappreciated dolgokat fotóztam, mint például esőcseppeket, alsónadrágot közelről, egy könyvet, a telefonomat, tapétát, és még egy pár ez hasonló dolgot. És azt vettem észre, hogy nekem a fotózás az nem arról szól, hogy megörökítsünk pillanatokat. Mert a pillanatokat át kell élni, és én inkább az ember vagyok, aki carpe diem, éljük át, a pillanatban élek, ez az. Viszont imádok fotózni, és rájöttem, hogy számomra a fotózás inkább egy művészet. Inkább arról szól, hogy valami olyat megmutassak, amit mások egyébként nem vesznek észre. És így fogalmaztam meg azt, hogy miért érdekel igazából engem a makrofotózás, hiszen a makrofotózás ragadja meg a tárgyak és élőlények olyan aspektusát, amit egyébként szabad szemmel nem is nagyon láthatnánk, másfelől pedig nem érdekel minket. És így aztán, hogyha bizonyos részleteket kiemelünk, egy tárgy bizonyos részleteit, azzal elérhetünk egy teljesen más, egy teljesen újfajta szemszöget, és ebből nézhetünk arra a tárgyra. Ennek mondnak túl sok értelme nem volt, de azért kimondtam. Beszéltünk arról a mai nap folyamán, hogy megnéztem, amit küldtél videót, Fry 20 perces beszédéről, ami nagyon inspiráló és emotional, ebben egyetértek. Viszont nem tudtam megállni, hogy nem menjek tovább, és nézzem meg a teljes debate-et, ami ugye arról szólt, hogy does the Catholic Church do ultimate good in the world? De most ezt nem szó szerint idézem, de ez volt a
gistje. És nagyon érdekesnek találtam, hogy mind a két oldalnak voltak iszonyatosan jó érvei, amire nem is gondoltam volna. És ugyan azt lehet mondani, hogy az anti-katolikus emberek nyertek, hiszen sikerült átkonvertálni a nézőközönség mondjuk 2/3, és aki undecided volt előtte, annak is 90%-a a no, vagyis against the motion szavazott a végén. Viszont nagyon értékeltem azt, hogy voltak igazán átgondolt és megfontolt ellenérvek. Mert én azt látom, hogy akit én ismerek, katolikus vagy mélyen vallásos ember, az nagyon elfogult. És soha nem volt szerencsém egy olyan vallásos emberrel, maradjunk a katolikus vallásnál, a katolikus vallású emberrel találkoznom, aki észérvekkel tudott volna vitatkozni velem arról, hogy miért jó a church maga, és a katolikus templom elleni érvekre észszerű választ adjanak. És ebben a 2 órás debétben ezt megtaláltam, és nagyon-nagyon értékeltem, és elgondolkodtatott mélyen arról, hogy mennyire jó az, hogy a mai világ, és leginkább a nyugati világ nagyon az ateizmus felé és az anti-church felé tendál, és ugye ezzel vesznek el értékeink, amit egyébként a katolikus church fidelnek az emberek felé. Na, ez egy hosszú és érthetetlen artikulálnom kell monológ volt. Ezen kívül gap year-en gondolkozom, és ugye általánosságban az iskolákon, ahová tovább kacsingatok, és miközben ezt teszem, azon kapom magam, hogy nem koncentrálok at all arra, hogy itt most éppen mi történik. Nem vagyok jelen órákon, szellemileg, testileg persze ott vagyok. Nem vagyok jelen az iskola utáni kluboknál sem, ahol megyek, de igazából nem élvezem magát az aktivitást. És ez jó ez. Mármint érteni, hogy dönteni kell úgy mostanság, a repülőjegyek, stb. Dönteni kell, de ez mind azt eredményezi nálam, hogy nem vagyok jelen, nem vagyok carpe diem, amit nem appreciate-elek az a helyzet. Ez a mai nap ilyen nagyon reflektálós és sikeredett. Miről akartam én még veled beszélni? Hiányzol, az a helyzet. Akármilyen cheesy is hangzik. Akármikor hazamegyek, elég fasz a conversation-öket tudunk kipattintani a kisujjunk hegyéből, amiért nagyon hálás vagyok számodra, és nagyon értékelem a jelenlétedet, és úgy érzem, hogy ez valahogy Skype-on soha nem úgy nyilvánul meg, mint ahogy amikor le tudunk ülni, és megtaláljuk egymást ének akármilyen órájában, és beszélünk. Hiányzik a tesóm, ez a helyzet. Így aztán gondolkodtam, hogy a nyárra vajon otthon maradjak-e. Persze ez nem egyenes konklúzió, mindenki más is hiányzik, meg úgy az otthon egyáltalán. És ezek vezettek rá arra, hogy nyáron vajon mennyire maradjak otthon, vagy nem maradjak otthon, illetve hogy legyen, hogy mennyire ragaszkodjak magához a kihagyott évhez is. Elpazarolnám, vagy nem pazarolnám el, van elég akaraterőm ahhoz, hogy ne pazaroljam el. Egyelőre arra a következtetésre jutottam, hogy van elég erőm, vagyis lesz, és sok támogatásom is van most már innen, hogyha kimegyek Londonba dolgozni, akkor valószínűleg fogok találni viszonylag egyszerűen lakhatási lehetőséget fogok találni, munka lehetőséget minden irányból, támogató lelkekre, támogató személyekre találok. Egy kérdést akartam neked szegezni, lehet, hogy elég ilyen artisztikus kérdés lesz. Mennyire érzed te azt, hogy az életed, ahogy most van, az arról szól, hogy minden aspektusa a helyén van, és úgy éled, ahogy azt te szeretnéd? Vagy mennyire érzed azt ezzel ellentétben, hogy még mindig valamire vársz, hogy olyan lehessen az életed később, amilyet szeretnél? Azon a spektrumon hol helyezed el magad, ahol az egyik véglet az, hogy most éppen semmi sem jó, de sok terved van, és mindent majd a jövőben, minden kis terved valamihez a jövőben van kapcsolva, hogy ez nekem szokott lenni, csak sokan. És a spektrum másik végén pedig az van, hogy most éppen úgy éled az életed, ahogy azt le szeretnéd élni. És ez alatt nem csak azt értem, hogy nyilván biztos el akarsz költözni, stb. Tehát nyilván nem itt a spektrumnak ezen a végén. Szóval amire inkább ki szeretnék lyukadni az az, hogy az életed milyen aspektusait érzed azt, hogy helyen vannak. Ez alatt értek testmozgást, egészséges étkezést,
egyéb egészségesnek levést, párkapcsolatot, mivel töltöd az idődet, elég alvás, stb. Általánosságban kedvesnek levés az emberekkel, jótékonykodás, stb. Mennyire érzed azt, hogy ez most összhangban van, és olyan, amilyennek szeretnéd, hogy legyen? Ez az egész kérdés annál jött számomra, hogy én marhára azt érzem, hogy folyamatosan, akármilyen nagyon mély és hosszú gondolataim támadnak, soha nem jutok el arra a pontra, amikor azt tudnám mondani, hogy legalább valamelyik aspektusra az életemnek teljes mértékben a helyén van. Mindig azt veszem észre, hogy majd, hogyha ez megtörténik, akkor majd milyen jó lesz nekem, és majd mennyire jól meg fogom tudni azt, hogy majd akkor kondiba fogok járni, és majd egészséges leszek, meg majd törődöm azzal, hogy milyen kaját eszem, mert most nincs rá időm, meg majd élvezni fogom az órákat, mert majd egyetemen majd sokkal egyszerűbb lesz az egész, amikor nem lesz kötelező bejárni, akkor nem lesz az, hogy ez az rángás. Nem, bullshit az egész. És azon kapom magam, hogy folyamatosan vissza kell gondolnom arra, hogy miért jöttem ide. Azt mondtam magamnak, hogy ide jöttem, hogy ez a hely lesz az, ahol majd ki tudok bontakozni. Just ignore me. És ehhez képest azt érzem, hogy ez nem történt meg. És attól félek, hogy akármi történik az életemben, ez nem fog megtörténni. És persze ezt én meg tudom változtatni, hiszen én vagyok ilyen. És nincs determinizm, fuck it. De egy kicsit ez a félelem bennem van. Szóval ezzel búcsúznék már, ezzel a kérdéssel és egyben válasszal. És hát szeretnék hallani felüled, mert azért valljuk be, ez a videós stílus, főleg most, hogy végignéztem a MÖF epizódokat visszamenőleg. Nagyon különleges, és sosem olyan, mint amikor Skype-on beszélünk, amikor csetelünk. Kigondolt gondolatokat teszünk be, általában most éppen pont nem. Megtervezzük, hogy mit mondunk egymásnak, vannak kérdések, van egy kis preparáció. Szeretem és hiányzik. Úgyhogy remélem, hogy válaszolsz, nem köteleznek semmire, ahogy gondolod. Welcome back! Season 3, Episode 1! Ja, még valami mielőtt megyek. Tehát, hogy is néz ki ez a setup, megmutatom. Itt van egy kamera. Itt. Ja igen, ezt most megmutatom. Így zenél a mosógépünk, amikor lejár. Ja, nem is ez zenél, hanem ez. Rosszul mutattam, nem a már. Szóval, egy kis behind the scenes téma. Ezen a kis cupákon volt az a telefon, amit most a kezemben tartok, és ezzel egyetemben ezzel a kamerával dolgozom még, így itt van, nagyon szép, Canon 1100, ott van, 1100D. Ja, szóval most látod, hogy néznek ki a dolgok. Én meg elköszönök. Pá!